Ahogyan a képviselő elmondta, idén tavasszal is új lágy és felszáró növények kerülnek kiültetésre a város különböző pontjain. Mindenképpen szépül Karcag, mert Karcag mindig arról volt híres, hogy nagyon sok fa, zöld terület van az egész városban, hiszen szélesek az utcák, az épületek, a lakóházak előtt fasorok vannak, gyümölcsfák akár, van olyan széles utca, ahol két sor fa is van, és nagyon szép tavasszal és nyáron a város. És hogy most megépül az új kerékpárút, végig egy csodálatos fasor kerül ide ültetésre, mi is egy kicsit ebben részt vettünk, és én azt gondolom, hogy néhány év múlva egy nagyon csodálatos városkép lesz az új kerékpárút mellett, egy csodálatos fasor, és továbbra is szép lesz, és embereknek gyönyörködtető ez a város. A városvezető kiemelte, hogy a város több pontján folyamatosan zajlik a kerékpárút hálózat felújítása és kiépítése. A Széchenyi Sugárút, a piac környéke, a Kacsó utca, a Táncsics körút, a Dózsa-György út, a Madarasi út, illetve a Berekfürdő felé vezető bicikliút is jelenleg munkaterületként funkcionál. Folyamatosan zajlik a kerékpárút építése, felújítása a város több pontján. Ugye a Széchenyi Sugárút, a piac környéke, a Kacsó utca, a Táncsics körút, Dózsa-György út, illetve majd tovább a Madarasi út, illetve a Bereki felé vezető kerékpárút is jelenleg folyamatosan munkaterületként funkcionál. És ugye ennek a pályázatnak része az, hogy nem csak az aszfaltút épül meg, és ahogy ugye lehetett a tavalyi évben is többször tapasztalni, hogy azokat a fákat, azokat a bokrokat, amelyek útba estek a kerékpárút nyomvonalában, azokat el kellett távolítani. És ugye már akkor mondtuk, hogy amikor az időjárás lehetővé teszi, akkor természetesen ezeknek a fáknak a mennyisége pótolva lesz. Most nem annyi fa kerül ültetésre, mint amennyi áldozatául esett idézőjelben a kerékpárútnak, hiszen ha jól emlékszem a számokra, akkor 120-125 fa került kivágásra, amely többségében egyébként is megérett arra, hogy pótolva, illetve hogy cserélve legyen. Most ezeknek a fáknak a helyére, illetve ennél jóval több, hiszen 180 facsemete kerül a városban elültetésre a kerékpárút pályázat kapcsán. Ennek az ültetése zajlik a mai napon, illetve a napokban. A továbbiakban arról is szólt, hogy nem csak a kerékpárút hálózat mentén, hanem a település egyéb pontjain is találkozhatnak a város lakói a facsemetékkel.